Ebben a videóban a 10 legnézettebb videónkat fogjuk megmutatni. 10 plusz 1, mert ma elérte a 11. videónk is az 1 millió megtekintést. Igen, azért választottunk 10-et, most már így 11-et, mert hogy annyi videónk érte az 1 millió megtekintést. 6 hónapja kezdtük el csinálni ezeket a vicces videókat, és mára elértük a 47 millió videónézettséget, amik oké, hogy rövid videók, de videók. Úgyhogy ennek nagyon örülünk, és ezért tudjuk is folytatni, mert látjuk, hogy van értelme igazából. Úgyhogy kezdjük is a 11-kel, ami... Laci ketté választja a vizet. Ó, én nem tudok tovább menni. Laci, mondtam neked, hogy ne szövet cipőbe, gyere ilyen időben sétálni. Van egy ötletem. Ez a videó ma ért el az 1 millió megtekintést, és több mint 1000 feliratkozó jött rá. Mentünk sétálni, és akkor esős idő volt, és mondom, hogy láttam egy videót, ilyen építő munkások azzal szórakoztak, hogy így szétfújják a vizet maguk előtt. Nagyon sokan belekötöttek, mert olyanokat irkáltak, hogy jaj, miért nem kerültem ki, meg miért nem kerültem ki, oké. Okay. Most, hogyha kikerülöm, akkor nyilván nem csak belőle videót. Tizedik, te mit sportolsz? Hú, ez jó nehezen ment. Nem akarsz egy kicsit elkezdeni edzeni karra? Hát lehet, hogy jobban járnék. Evelyn, megvan az edzés tervem. Szétgyúrom a karomat. Six months later. Laci, nem kellene egy kicsit változtatni ezen az edzés terven? Ha dehogy is. Egyik nap bicepsre edzek, másik nap tricepsre. De én a lábadra gondoltam. Ha, a legközelebb. Evelyn, a lábam. Ez a videónk is elérte az 1 millió megtekintést, és 890 feliratkozó jött rá. Ennek igazából az a mondani valója, hogy a kezdő gyúrósok állandóan csak biceps, tricepsre edzenek, és totál elhagyják a lábedzést, ami az egyik legfontosabb, és ugyanannyira fontos, mint a karedzés. És így ilyen, ez ilyen nagyon régi vicces poén, és igazából csak megcsináltuk egy sajátként. Hát, saját elképzelni. A nőkre ez nem igaz, mert a nők általában mindig lábra és fenékre edzenek, szerintem. A férfiak meg szerintem pont fordítva vannak. 9. amikor egy hétre egyedül hagynak otthon. Csak a macskákra nagyon vigyázz. Egy hét múlva találkozunk. Oké. Okay. Szia! Szia! Menjek, ne menjek. Leves, nem leves. Most vigyem, vagy később? Fehér mosás. 40 vagy 70. Na hello! Megjöttem. Szia. Na milyen volt a heted? Na te voltam. Voltunk itt ott. Elég jól ment minden. Ezek már mitől lettek rózsaszínűek? Ja, ez is 1 millió megtekintés, és 890-en iratkoztatok fel erre a videóra. Igen, ez igazából az alapötlete a videónak. Ez a filmből van a másnaposokból. Ja, másnaposokból. Ott van ilyen, hogy visszagondol, meg... És összevegyítettük ilyen háztartási, hétköznapi dolgokkal, és akkor így összejött ez a videó. 8. első és egyben utolsó táncos videó. Azt hittétek, hogy kimaradok a videóból? Ez is 1 millió megtekintés, és erre 1400-an iratkoztatok fel. Igen, és ezt még csak most csináltuk 4 hete körülbelül. Egy hónap alatt ment fel, még lehet nincs is 4 hete. Nincs. 12 nap alatt ment fel 1 millióra. Úgy volt, hogy egyszer felvettük, hogy megnézzük, hogy egyáltalán működik ez az egész is. És akkor Evelyn mondja, hogy jó van, akkor ezt vegyük fel normálisan. Addig-addig állítgattam, míg azt mondtam, hogy Evelyn, ezt nem kell többet felvenni, ez jó lesz így, hogy van. Nem tökéletes, de azért annyira jó volt egy sortnak. 7. Neked is van ilyen palackod? Laci, elkészültél már? Indulhatunk anyámékhoz? Igen, már veszem a cipőmet. De most szólok! Tudod, hogy a karácsonyi vacsorán nem lesz hibásza? Tegnap este bekészítettem egy vizet a fagyasztóba. Azt el tudod rakni nekem? Ez a víz tegnap este óta hogy nem fagyott meg? Nem foglalkozz vele, csak dobd ide! Stop that!
1.200.000 megtekintés jött rá, és 1100-an iratkoztatok fel erre a videóra. Ja, ez amikor úgy, mintha ital lenne. Mintha víz lenne, és közben kiderül, hogy pálinkát csempészt. Ja, igen, ez karácsony előtt csináltuk. Ezt csak ilyen vicces formában megpróbáltuk előadni. Hatodik, neked volt már ilyen őrült ötleted? Laci, segítesz megpucolni ezeket az almákat? Aj, tudod, hogy nem szeretek almát pucolni. De akkor sosem leszek kész ezzel a süteménnyel. Na jó. Százezer megtekintés, és 1800 feliratkozó jött rá. Ez melyik, a almapucoló? Az almapucoló. Hát amúgy nagyon sok ilyen videó van az interneten, hogy felrakják a csavarozógépre, és bekámozzák az almapucolóval. Ez csak egy kicsit ilyen hosszabban eljátszottuk. Ugyanaz kis szerkesztést raktam hozzá, hogyha véletlenül akarna valaki reklámvideót, akkor meg tudja mutatni, hogy ilyet is tudok. Ötödik, indulunk anyóshoz. Laci! Ha összegerebészted a leveleket, indulunk anyámhoz! Stop! Ez 1.500.000 megtekintés, és 2200-an iratkoztatok fel erre a videóra. Jó, ez majdnem, hogy nem az első öt videónk között van talán. Ez úgy volt, hogy egy szombat reggel, nem kell akkor dolgozni, és akkor kijöttünk, épp hogy megittem a kávémat, és Evelyn mondja, hogy csináljunk már egy videót, még délig ki tudjuk rakni, az Magyarországon 6 óra, és akkor még ki tud menni este. És akkor megcsináltuk délig, de úgy, hogy már össze is szerkesztettem. Én láttam egy olyan videót, hogy a leveleket, mivel? Hajszárítóval fújdogálta? Hajszárítóval fújdogálta a csáó. Csak hát nekünk nem volt jó a hajszárító. Pont akkor romlott el két nappal ezelőtt a hajszárítóm. És akkor mondom, na mindegy, akkor majd csinálunk más videót. És akkor Evelyn mondja, hogy miért nem hoztálsz villát, és akkor gerebje helyett villázol. Durvább. És akkor igazából ez még jobb lett, mint a másik. Igen, és mivel ez a videó az legelső között volt, itt még nem nagyon ismertetek minket, és nagyon sok komment jött, hogy szitták az anyámat, hogy milyen anyósa van Lacinak. Ezek a videók megjátszottak, ezeket mi kitaláljuk. Mindegy, meg amúgy is jobban vagyunk, úgyhogy nincs ilyen gond. De ez jó volt, ez nagyon nagyot ment. Igazából ez volt az első videó, amikor rájöttünk arra, hogy lehet, hogy valakiket érdekelne a videó, mert soha semmire semmilyen nézettséget nem kapunk. És akkor húgom meglátta azt, hogy ez olyan vicces, rakja már fel TikTokra. TikTokra rakjad, mert annyira nem érdekelt minket. Én nekem soha nem is volt TikTokom akkor. Nem is érdekelt minket a TikTok, meg semmi. És akkor mondom, rakjad, mit bánom én is. És úgy felment 1 millió nézettségre. És akkor volt az, hogy elkezdtünk gondolkozni, hogy akkor nem is csinálunk, nem is a hülyeség ez, mint a mekkora hülyeség. És ekkor kezdtünk el mi is TikTokon videókat csinálni. Elkezdtük TikTokra is felrakni, de most a TikTok az nekünk ilyen nagyon harmadlagos, mert az egy TikTok csak. Negyedik, adj címet ennek a videónak. Laci, van kedved társasozni egyet? Jaj, nem, én most értem az a munkába. Megnézzük egy filmet, és nekem ennyi. Jó, de akkor a Wednesday-t nézzük. Na jó, mert belemegyek a játszásba. Ó, oké. Aki megnyeri ezt a feladatot, az fogja eldönteni, hogy mit játszunk. Na oké, de nehezítésnek ezt vedd fel a szemedre, és bekötött szemmel fogjuk megcsinálni. Oké. Mehet? Igen. Nyertem! Ez egy jó játék volt. Milyen ügyes voltál? Ugye? De most úgy megsajnáltalak, hogy mind a kétszer én nyertem, úgyhogy te választhatod a filmet. 1.600.000 megtekintés és 2400 feliratkozó. Jaj, tudom, mert amikor túljátszom az agyarat és akarod nézni a filmet, és akkor ezt már emlékszem, ezt hogy találtuk ki. Mert úgy van, hogy sokat nézegetünk ötletnek, mindéket elmentegetem, persze nincs idő mindékre meg, mert naponta kettő ötletem van, amit így meg lehetne csinálni már most.
De egyszerűen annyira korlátozott az időnk, hogy nincs időnk megcsinálni ezeket. És sokszor ilyen emlékekből összerakok több ötletből egyet. És akkor utána általában valamikor abból nagyon nagy hülyeség jön ki, akkor Evelyn jön, és akkor kijavítja, és csinál egy olyan jó ötletet, hogy hát erre nem is gondoltam. És akkor így mindig összehozzuk ketten. És akkor itt is úgy volt, hogy több ilyen apró ötletből raktuk össze. Megpróbáljuk mindig ezeket a trendeket is, hogyha vannak, akkor kicsit átalakítani, mert szerintem az úgy egy az egybe lemásolni az ötletet. Egy-kettőt csináltunk eleinte, de hogy az még mai napig szégyellem magam azért. Kellett teszt, hogy működik-e és szeretitek-e? Ja, kellett. Hosszú távon nem lehet csinálni, hosszú távon a saját magadat kell adni, de kellett egy teszt, hogy lássuk, hogy működik-e. És igen, tetszett nektek. És ezek már alapból befutottak, szóval könnyebb ezeket megcsinálni, mint saját ötlettel felmenni, mert eleinte nem tudsz, mert akkor nem néz senki. Ha már van egy bizonyos szám, akkor úgy már jobban lehet a saját ötleteket belehozni, mert akkor már jobban el tudjuk juttatni az emberekhez. És a saját ötletek azok szerintem sokkal jobbak, mint ezek a trendes hulladékok. Úristen, harmadik, amikor Ameka a mesterséges intelligencia bekavar, első része. Naci, megcsörgetnéd a telefonomat, mert sehol nem találom. Jó, miért nem szólsz Amekának? Ameka, megcsörgeted barátnőmet? Melyiket? Hogy érted, hogy melyiket? Több szám van elmentve, aki feltehetően a barátnője lehet. Hogy micsoda? Jaj, tudod, hogy néha hülyeségeket beszél ez a robot. Uram, hagyja abba a hazudozást. Ön írta be őket a telefonkönyvébe. Ó, igen? Nem, én nem írtam semmit. Hölgyem, nézze meg a telefonját, különösen a múlt hét keddi üzeneteit. Ha már itt tartunk, küldtem önnek egy hangfelvételt egy érdekes beszélgetésről. Köszi, Amika! Hogyan tudtad ezt tenni vélem? 1.600.000 megtekintés jött rá eddig, és 3.200 feliratkozó. Ez az egyik kedvencem alapból. Ez már megvolt az interneten egy alapsztori, és kicsit átmagyarosítottuk, átfogalmaztuk. Második kedvencetek? Te mennyit nézel híradót? Szia, megjöttem. Na, mi volt a munkában, hogy én hamar hazaértél? Korábban elengedtek, megkaptam a fizetést is, el is mehetnénk étterembe, hogyha van kedved. Ó, az nagyon szuper! Én elkészülök és mindjárt jövök. Magyarország ma bajban van. Az autósoknak azonban jóval mélyebben a zsebükbe kell nyúlni. Halálos baleset történt ma hajnal. Rendőrökre lőttek embert. Az energiaválság és folyamatosan emelkedő infláció sújtja Európát. Jó vagy, Laci? Elég furán nézel ki. Én nem bírom ezt már. Fogd meg a cicát, a dorombolás megnyugta. Nem csak Magyarország, beléptünk a veszélyek korába. Na jó, nekem ebből elegem van. Ennyi volt, most elég lesz. Ezt tudom, hogy nehéz lesz. Hát miért dobtad ki a tévét? Nyugi, nincs több stressz, nincs több tévészámla, és még rengeteg időnk is marad. Nekem legalább több helye marad a virágoknak. Megnézem, mi van a neten. Nagy méretű aszteroidák közelítenek a Föld felé. 1.600.000 megtekintés és 2.600 feliratkozó. Ja, ez is csak a valóság. Ami megy a tévébe, az egy agybaj, egyszerűen akkora stresszbe tartja az ember. Én most a videók miatt elkezdtem már nézni magyar híradókat egy pár hónapja, de olyan szinten elkezdi stresszelni az embert, komolyan nem lehet nézni minden nap. Egyszerűen annyi, egy az, hogy elvesz az időt, hogyha mondjuk én mai napig nem néztem volna, hogyha nem lenne muszáj, hogy azért kicsit képbe legyünk a magyar dolgokkal, mert hogyha hazamegyünk, azért képbe kell lennünk, és azért nem jó teljesen elzárkózni, de egy hatalmas nagy stressz. Ja, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy csináljunk már egy ilyet, hogy fogom azt kidobom a tévét, mert már elegem van ebből, és utána megnézem az internetet, és ott is csak az jön, hogy ugyanaz, mert feltöltik most már YouTube-ra is, hogy onnan is kapjanak bevételt, és már ott is tele van ezekkel, és utána még jönnek ezekkel az asztoroidás dolgokkal, hogy még az is be fog csapódni, már minden hónapban jön egy ilyen hír. Azért egy kicsit idegesítő. Olyan baj, hallasítom. És a number one videónk, ami elérte az 1.800.000 megtekintését, és pont ma töltöttük fel, 6 hónappal ezelőtt, a mai napon. Igen. 3.000 feliratkozót hozott, az pedig, amikor túlzásba viszed a spórolást, első része. Laci, elfogyott a fogkrémünk. Felírnád a listára, hogy kell vennünk újat? Ah, van még ebbe? Na, megoldjuk. Tedd el, ez még jó lesz későbbre. Laci, elfogyott a tusfürdő is, ebből is kell vennünk újat. Nem csak. Van még ebbe? Megoldjuk. Ez már nem az első alkalom, hogy így csinálom. Ez még egy pár hétig jó lesz.
Lyukas az oknit, ebből is újat kell vennünk. Ó, ez nem gond. Megvárjuk gyorsan. De még nem is egyforma a kettő. Ó, tényleg. Ez a két kedvenc oknim. Végre meg tudunk nézni egy filmet. Még az áram is elment. Nem gond. Van tartalék áram. Munkahelyen feltöltöttem. Ja. Ez jó, hát ez teljesen hétköznapi dolgok, csak is. És így összerakva. Igen, és ezt is csak megjátszottuk ezt a videót. Igazából nem a Laci spórolós, hanem én. Evelyn jobban spórolós, de azért én is odafigyelek a dolgokra. Most egy darabig ezt fogjuk csinálni, megpróbálunk mellette hosszú videót is, de mivel én építőiparban dolgozom, és csak esténként tudjuk ezeket megcsinálni munka után. Mint ezt is. Már itt van éjfél. Ja, még most is már, még mindjárt éjfél is, még ezt veszük fel. Csak esténként tudunk felvételt csinálni, másik este megszerkeszteni, úgyhogy nagyon macerás, nagyon korlátozott az idő, amit rá tudunk erre fordítani. Hát majd, hogyha majd egyszer fogunk ezzel keresni, meg tényleg olyan szponzort találunk, ami megfelel, mert hiába jönnek most ilyen szponzorok, jött már, mit tudom én, 10 körül. De egyszerűen leteszteltük őket, és nem olyan, amit én azt mondok, hogy ezt vegyétek meg. Olyanok, hogy még ami meg szeretnénk, hogy mondjuk egy Samsung, vagy egy akármilyen nagyobb cég, ahhoz meg sokkal több feliratkozó kell, meg sokkal több videó, sokkal profibnak kell lennünk, úgyhogy... Úgyhogy még dolgozunk kell rajta. Ja, de rajta vagyunk, úgyhogy majd egyszerűen is eljutunk odáig. Találkozunk a következőben. Sziasztok! Sziasztok.